Sziasztok! Megnézzük, hogy mit nem mond el a személy, akire gondoltok, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi gondolatvilágáról, a helyzetéről, vagyis bármiről, amiről éppen nem beszél, de hát mondjuk nem ártaná, ha tudnánk róla. 3 paklival csinálom, ahogyan szoktuk, úgyhogy 3x3 lapot kérek, és fogjunk is hozzá, hogy mi az, amit nem mond el ez a személy a nézőnek. Mit nem mond el? Ez volt az első pakli. Aztán jön a másik pakli. Úgy van, és akkor a harmadik, amelyik viszont ugye szöveges üzenet, méghozzá a ki nem mondott szerelmes érzések kártyája, és ebből pedig azt kérjük, hogy amit elmondana, csak nincs hozzá bátorsága, lehetősége, vagy éppen nem is jut eszébe, hogy ő most ezt fontosnak tartaná, vagyis hogy fontosnak tartja csak azt, hogy te fontosnak tartanád, de hogy ő tudjál róla. Na, akkor meg is érkeztek. És lássuk, az első pakliból kijött a botok 3-as, a botok 4-es és a kardok 2-ese. A másikból kijött a botok lovagja, az uralkodó és a kardok apródja, és hát ugye a szövegest azt majd később nézzük meg. Hát ebből ebből most megint úgy vagyunk, mint a múlt héten volt, hogy van egy életterülete neki, és van egy másik, illetve én inkább úgy gondolom, hogy ez a vágyainak a területe. Itt túl sok a piros és a sárga, ezért ezt nagyon is ahhoz kötöm, hogy ő mire vágyik. Ő vágyik valahova elmenni, meg is hozta a döntését tulajdonképpen magában, hogy melyiket a lehetőségei közül melyiket választaná, és tudja, hogyha ő azt meglépi, akkor őre ott a boldogság vár. A boldogság, amire olyan nagyon vágyik ő is, csak még nem meri meglépni. Még nem meri levenni a szeméről a kendőt, nem mer szembenézni a valósággal, fél attól, hogy mit talál, ha leveszi a kendőt. De tulajdonképpen a kezei is, hogy keresztbe vannak, azok is azt mutatják, hogy ő egyelőre elzárkózik attól, hogy ő komolyabb energiát tegyen abba, amire ő ilyen nagyon vágyik, és amire tulajdonképpen ő már egyfajta elhatározásra jutott, hogy ezt ő nagyon szeretné, de még vár valamire. Lehet, hogy vár ugye beérkező hajók, lehet, hogy vár olyan hírekre, olyan impulzusokra, ami majd megadja neki a lendületet. Például lehet, hogy tőled vár valamire, de itt óvaintanék mindenkit attól, hogyha nem olyan a viszony, akkor most nekiálljatok ráírni, csak mert itt most elhangzott, hogy lehet, hogy tőled vár. Ha nő vagy, akkor figyelmetbe ajánlom, hogy nem biztos, hogy egy férfi úgy veszi ezeket a kedveskedéseket, babuskazásokat, ahogy mi nők azt szánjuk, hanem lehet, hogy ő ilyen túlzónak
tartja túlságosan nyálasnak, túlságosan beleavatkozósnak, rámakaszkodósnak, főleg, hogyha neki van egy ilyen gyermekkori sebe, hogy az édesanyjától nem kapta meg ezt a arányos, kellő gondoskodást, a szeretetet, akkor ő neki ez a fajta viselkedés, az éppen, hogy nem azt fogja sugallni, amit ti gondoltok, hogy hát ha ő nem kapott, akkor majd én megadom neki. Nem, ez nála nem így fog lejönni, ez ő nem így fogja értékelni, hanem azt jelenti, hogy túlságosan nyomóz. Az ő gondolatmenetében, akinek ilyen sérülése van, már pedig aki ennyire bizonytalan, annak valószínűsítem, hogy vannak sérülései, és nagy valószínűséggel vannak anyasebek is. Ha idősebb korosztály azért, ha fiatal, akkor meg azért, mert a fiatalabb korosztályúaknál mondjuk a velem egykorú édesanyák többségénél sokszor és gyakran hallottam, hogy hát őnek énekeljen, ezért én csinálom meg, őneki ez, hogy őneki könnyebb legyen, ezért mi majd segítünk, és el sem tudjuk képzelni azt, hogy micsoda károkat okozunk ezzel, hiszen nem tanulta meg a felelősségvállalást a gyermek akkor, amikor kellett volna. Ezzel, hogy majd mi megcsináljuk helyette. A belső gyermek kurzusokban, amiket csinálok, ott van egy ilyen tiltó parancs, hogy ne gondolkozz, és ennek pontosan úgy alakul ki ez a tiltó parancs, hogy a szülő azt mondja, hogy hagyjad, majd én megcsinálom, hagyjad, én úgyis jobban tudom, majd én elintézem. Szóval amikor ilyenek történnek, vagy ilyeneket mondunk, és ezt nem kompenzáljuk később egy magyarázattal, hogy általában véve te is meg tudnád csinálni, csak most éppen nekem könnyebb volt megoldani, akkor bizony kialakul a gyermekben. És az első körben, a legelső szembetűnő megjelenési formája az, amikor az iskolában a szöveges feladatok megértésével problémája van a gyereknek. Ez minden esetben erre vonatkozik, hogy ilyenkor a szülő biztos, hogy elkövette ezt a tiltóparancsnak a mondatait, hogy majd én megcsinálom, meg hagyjad, és bele sem gondolunk, hogy mennyi következménye lesz ennek felnőttkorban, párkapcsolatban, például ilyen esetben. Ez nőkre is épp úgy vonatkozik egyébként, nem csak férfiakra, csak mivel több néző van, ezért mondom itt a férfi oldalt, hogy amikor dönteni kellene, akkor ők nem tudnak dönteni, nem szoktak hozzá. Mindig azt mondták neki, hogy most hagyjad kicsikém, majd én megcsinálom. Nyugi, majd én. Tehát, hogy így egyáltalán le lett róla szoktatva. És onnan tudom, hogy rengetegen jönnek hozzám ilyen problémával. És mindegyiknek ez a gyökere, mert amikor elkezdjük elemezni, hogy pontosabban ő kezdi el, mindig a kliens kezdi el elemezgetni, mert a kérdések alapján, amiket fölteszek, akkor ráébred arra, hogy ja, hát tényleg ilyenek hangzottak el. És tényleg ezek voltak a háttérben, úgyhogy nem csak a levegőben mondom ezt, hanem azt, hogy ő neki lehetnek ilyen típusú problémái, amelyek miatt hát nem szívesen veszi azt, hogy mi nők meg akarjuk őt kimélni, mert ez arra emlékezteti, amit ő gyerekkorában elszenvedett, és tudat alatt tudja, hogy az neki nem jó. Lehet, hogy nem fordult még szembe, lehet, hogy nem tudatosult benne, de most a társától már nem ezt akarja. Vagy nagyon ezt akarja, és akkor egy papucs lesz. Tehát, hogy így nagyon ezt érzékelem, és azért is jött ki, tehát, hogy ő neki azért nincs még meg a döntése, azért nem meri levenni a kendőt a szeméről, mert ő még ebben a hezitáló, bizonytalankodó fázisában van.
és kellene neki valami impulzus, például egy olyan impulzus, hogy egy ilyen kurzusra eljöjjön, vagy megbeszéljük ezeket, átbeszéljük valahogyan. És másik dolog, hogyha ezt így valamennyire számít, hogy ti elkezdjetek erről neki beszélni. Nem túl jó, mert az sem. Tehát a társunk, az a társunk. Az nem a gyermekünk, az nem a tanítványunk, az a társunk. Azt szeretjük, pont, ennyi. Nincs más dolgunk vele, szeretjük. És amikor már együtt élünk, akkor kimutathatjuk babuskatással, mértékkel ezeket a kedveskedéseinket, meg az ő kedvében való járást, de azért itt ezt figyelmetekbe ajánlom, mert gyakran hallom ezt, hogy én ezt szeretném, meg azt szeretném, meg úgy megadni, de ők nem ezt várják. Tehát az ismerni kell a férfiaknak a gondolatmenetét, hogy ők hogyan érzékelik, meg a beteg léleknek is, vagy a sérült léleknek, inkább így mondom, a sérült léleknek is a reakcióját, és ezeket például, amikor a kurzusokon így a belső gyermeksérüléseket dolgozzuk fel, akinek van gyereke, azok mind rá szokott döbbenni, hogy úristen, én is ezt csinálom a gyerekemmel. És ez minden esetben megtörténik, akinél van gyerek. Úgyhogy itt javaslom, hogy ebből a szempontból, akinek nincsen, és aki csak a párkapcsolatban van, ő neki meg azért, hogy azokat ne csinálja vele szemben, hanem tehát ne anyaként, meg tanítóként akarjunk viselkedni a vágyott társal, hanem ő szerelmünk. És itt egyértelműen erről van szó. Mert hogy itt a botok lovagja, aki tüzes, szenvedélyes, és jön. És nagyon jön, és minden érzékiségével be akar robogni az életünkbe, viszont középen az uralkodó van. Hiába akar ő berobogni, hiába várja ő itt a hajót, hiába szeretné ő ezt a csodás vágyak megvalósulását, ő valahol valakin uralkodik, vagy legalábbis azt hiszi, hogy ő uralkodik, hogy ő neki ez a feladata, hogy ő neki ez a státusza, és hogy ő ebből, hogy ezt ő nem adhatja fel. És ameddig, és ráadásul ezen az ábrázoláson ő talpig páncélban van. Egyedül a feje az, amit nem véd páncél, és egyedül a feje az, amelyikkel józanul tud gondolkodni, de hát amikor a szívről van szó, ott a józan gondolkodás hát nagyon-nagyon nem helyes, viszont a józan gondolkodás alkalmas arra, hogy megzabolázza ezt a tüzes, szenvedélyes botok lovagját benne, tehát az a páncél, ami hiányzik a fejéről, az pont azért hiányzik, hogy ilyen meggondolatlan cselekedetektől őt megóvja. De azért valami jó is van itt az egészben, mert itt van a kardok apródja, aki hát szépen lassan azért ilyen apró léptekkel próbálja a gondolataiba előhozni azokat a feladatokat, vagy azokat a megoldandó, átgondolandó dolgokat, amelyekkel ő nem akar foglalkozni, ami miatt az egész testét páncél borítja. Mert hogy ő tulajdonképpen a páncéllal védekezik mindentől, az érzésektől, egy simogatástól, egy érintéstől, mindentől védi magát, és itt a kardok apródja pedig ő pedig így a fejében tud neki segíteni,
hogy akkor nézzük át és gondoljuk végig, hogy mit látunk, mit akarunk. Lehetséges, mivel itt 2 gyermek van itt a háttérben, vagy legalábbis nekem most innen úgy tűnik, lehetséges egyes esetekben, hogy ő tulajdonképpen egy családon uralkodik, vagy hát egy családfő tulajdonképpen, és neki miattuk kell eljátszani ezt az uralkodó szerepet, de az is lehetséges, hogy ő neki pontosan ez az életfeladata, hogy ezt az uralkodói szerepét, ezt meglágyítsa, és ezt a páncélt levegye magáról, de ő ezt még nem tudja, még nem meri, hiszen itt van becsukva, vagy bekötve a szeme, és nem meri még ezt megtenni. Viszont az látszik, hogy azért valami elindult, és jó úton halad. Nem túl gyorsan, nem nagy léptekkel, de valami elindult, és legalábbis az ő vágyai és álmai azok nagyon is szenvedélyesek, nagyon is élettel teliek, nagyon is inspirálóak a számára. Ezért itt, bár tiszta ez a környezet, nem egy ilyen sötét, mint itt ez, de azért nem olyan élettel teli, mint az ő reményei és vágyai, ami ott megmutatkoznak a felső sorban. Viszont akkor megnézzük, hogy mit mutatnak azok a lapok, amelyekről beszélne, ha beszélne. Az első kártya szerint azt mondja, hogy túl sok, vagy hát rendkívül sok bántás, sérülést kaptam már az évek során, de igyekszem őket egy leckévé átalakítani, tehát úgy olyan tapasztalásnak minősíti ő ezeket a bántásokat, amit az élettől kapott, amiből ő emelkedik, amiből ő tanul. Amit itt mondtam, tehát, hogy a kardok apródja, apró léptekkel, de elkezdi neki mondani, hogy mi az, amit konzekvenciákat az életében, az élet tapasztalataiban levonhat, vagy jó lenne, ha levonna. Jó, akkor nézzük a másodikat. A második azt mondja, hogy éppen ideje, hogy kilépjek ebből a sötétségből, ahol most vagyok. Úgyhogy úgy tűnik, hogy nem véletlenül állott a 3 bottal. Ő is tudja már, hogy ideje valami döntésre jutnia, ideje ebbe a fényesség felé elindulnia, és azért mondja, hogy eljött az idő, hogy ő kilépjen az fény a sötétségből, az árnyékból a fényre, hogy megmutassa magát a világnak, hogy nézzétek, én ez is vagyok. Hát, ez nagyon szuper, hogyha ő erről beszélne. És a harmadik alapján pedig azt mondhatjuk, hogy ő hibáztatja magát, vagy okolja magát, ahogyan korábban veled viselkedett, és ez egyfajta bocsánatkérés lenne a részéről, de azt is kell tudni, vagy lehet, hogy sokan tapasztaltátok, hogy az ilyen uralkodó energiával rendelkező emberek, és az lehet nő is, vagy férfi is, ők nagyon nehezen kérnek bocsánatot, ők nagyon igyekeznek úgy csinálni, hogy egy másfelé néznek, miközben esetleg kimondják ezt is, hogy hát a múltkorokban, vagy régebben nem teljesen jól viselkedtem, de mondjuk nem a szemedbe nézve mondja ezt, mert hogy ő nem tudja állni a te tekintetedet, mert annyira szégyeli magát, de hát egy uralkodó az nem szégyelheti magát, tehát hogy ezt ő neki magában fel kell dolgoznia, viszont csodás, hogy egyáltalán már idáig eljutott,
ezek után, hogy ő hogyan élte meg az eddigi életét, de úgy látszik, hogy ennek a két lapnak itt, amit az energia az ott sugároz, hatalmas ereje van, olyan ereje, hogy képes ezen a több évtizedes berögződésen, akár több évtizedes, lehet, hogy egy-két évtized csak, de lehet, hogy több évtizedes berögződésen átvilágítani és átformálni. Tulajdonképpen most ebben az időszakban, amikor ez a videó készül, akkor pontosan ilyen energia van, ezzel szembesülünk az érzéseinkkel, a múlttal, a múltbeli érzéseinkkel, muszáj szembesülni, nem tudjuk megkerülni, nem tudjuk kijátszani az energiákat, nem tudjuk kijátszani az égieket mondjuk, mert őket nem lehet. Ők látják a gondolatainkat, látják azokat a ki nem mondott szavakat, amelyeket itt magunkba húzolunk, és azért is szoktam felhívni újra és újra a figyelmet arra, hogy ez a világ már jó ideje erre tanított bennünket, és erre ösztökélt bennünket, hogy ilyen nagyon udvarias, nagyon trendi, nagyon ilyenek elfogadók legyünk, és közben ki és mit gondol belül, vagy mit érez belül, az a lényeg. Tehát hogy lehet, hogy így például a social médiában és a közösségi térben lájkolgathatunk mi mindenkit, ha közben meg esetleg irigyek vagyunk rá. Attól az irigység energiája lesz meg. És ha ezt még ráadásul azzal fejeljük meg, hogy be sem valljuk magunknak, hogy ott van bennem az irigység, hát akkor két dolog is van, hogy nem ismerjük be, ott van a szégyen, nem ismerjük be, hogy irigyek vagyunk, és azt hiszük, hogy mi milyen nagyon trendik vagyunk, milyen nagyon elfogadók, és közben pedig az másik oldalon, tehát a láthatatlan világban, a nagykönyvbe az kerül be, hogy szégyentelenül irigy. És amikor majd így odaállunk az ítélő szék elé, és megkérdezik, hogy akkor hogyan élted le az életed, akkor hiába mondjuk, hogy de hát mi lájkoltunk, mert mi annyira jó pofik voltunk. Ők meg azt mondják, hogy nem, bocsi, ott háttérben az volt, hogy te irigy voltál. Csak ezt nem mondtad el sem magadnak, sem másnak. Neki valami ilyennel kell most szembenéznie, és erről persze, hogy nem beszél. Tehát azt hiszem, hogy ő most pontosan ezt az energiát éli meg, és ezt nem fog elmondani. Ezt nagyon kevesen vállalják be. Én bevállalom, mert én azt gondolom, én meg vagyok győződve arról, hogy ez az élet, ez egy epizód a nagy örökkévalóságban megírt életről, vagy a léleklétről, ebben egy nagyon kis epizód, és hogy innen hogy megyek tovább, az az én felelősségem. Úgyhogy más ember mit gondol, én azzal nem tudok mit tenni. Én a magam felelősségét tudom megváltoztatni, illetve megélni, és ő is azt hiszem ezt csinálja valahol a mélyen a tudat alatt. Ő azt hisz, úgy látszik, hogy reagál az energiákra, reagál arra, amit most szeretnének a föntiek az energiákkal elérni, és ha javasolhatom, akkor álljatok bele ti is, és ne küzdjetek ellene, mert hát akkor jönnek az ismétlők, úgy, mint az iskolában, akiknek nem sikerült rendes időben megcsinálni az osztályt, akkor évismétlés, osztályismétlés, vagy csak vizsgaismétlés. A lényeg az, hogy megkapjuk, főleg amikor például ugyanazok a helyzetek jönnek újra, és akkor állunk, hogy miért van az, hogy már megint ilyen hülye jön az életembe. Hát azért, mert valahol, valamikor
mást választottunk, mint ami helyes lett volna, és akkor ezt így, ha most megváltoztatjuk, akkor esetleg legközelebb már nem jön, de ő ezt érzi itt ezzel, hogy ideje kilépni ebből a sötétségből. Nekünk is, mindannyiunknak, mindenkinek van valamiféle sötétsége, kinek kisebb, kinek nagyobb. Én kívánom, hogy legyen hozzá erőtök, hogy ezt megcsináljátok, hogy kilépjetek a saját kis sötétségetekből ti is. Köszönöm, hogy itt voltatok. Köszönöm, ha megírjátok a kommentbe azt, hogy mit gondoltok. Továbbra is kíváncsi vagyok arra, hogy hogyan érintenek az energiák benneteket, milyen felismerésetek van, hogy ez most ennek az energiáknak a hatására. Van-e valami, ami így úgymond megvilágosodott előttetek, hogy jaj, eddig ezt így csináltam, és lehet, hogy nem jó. Szóval ilyesmire gondolok, hogy ez így nagyon-nagyon jó lenne, hogyha ilyen történne, és esetleg ha megírjátok. Köszönöm a lájkot és feliratkozást, a megosztásokat, hogy minél több emberhez jussanak el ezek a videók, ezzel segítitek a csatornát, engem, és így tudok több videót csinálni, meg azt is, akihez így eljut. A leírásban megtaláljátok az elérhetőséget, belső gyermekkurzusokat és minden más oldást is, ami hozzásegít ahhoz, hogy bátran szembe merjetek nézni önmagatokkal, hogy ne csak a fejéről hiányozzon egy uralkodónak a páncél, hanem a teljes páncélt vegye le. Ehhez is tudtok ti is hozzájárulni, én meg ahhoz, hogy ti hogyan tudtok hozzájárulni, ha megkerestek. De egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!